Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, milyen gondolatok foglalkoztatják, mi van vele most. Nézzük meg, hogy mi van most vele. Mi van ezzel a szeretett kedvessel, lássuk. Mit lehet róla tudni? Egyeseknél az jött, amikor raktam ki, hogy elvesztette a munkáját, vagy legalábbis biztosan valamiféle veszteségek érték a munkájával összefüggésben, és nagyon-nagyon szeretne valami újat, valami új életet, valami teljesen új dolgot csinálni, amiben nagy szerepe lenne az érzéseknek, az érzések megélésének, annak, hogy ő végre átadhassa magát ennek a csodás érzésnek, és ez úgy része legyen az életének. Tudjátok, ez nagyon is összefüggésben van azzal, hogy az érzésből tudunk-e dolgozni. Amikor szenvedélyből, lelkesedésből csinálunk egy munkát, akkor az olyan könnyű, akkor nem vagyunk állandóan fáradtak, és valahol olyan, mintha ő ezt ugyanígy szeretné vegyíteni. Lehet, hogy nem tudja így megfogalmazni magában, mint ahogy most mondtam, hogy lelkesedésből végezzük a munkánkat, de valahogy ő szeretné úgy csinálni a dolgát, hogy dolgozzon is, és legyen mellette olyan jó érzés benne. És ez a jó érzés lehet akár más iránt is. A lényeg az, hogy ő átélje az életének valamelyik területén azt, hogy boldog vagyok attól, hogy létezem. És ez a kettősséget érzem itt ő benne. Most, na nézzük itt a veszteséget. A veszteséget. Hát azt gondolom, hogy itt, amit az előbb mondtam, hogy valahol megélhesse ezt a boldogságot, hát itt meg is jelent, hogy hol szeretné megélni, tehát hogy van neki a szívében valaki, akivel kapcsolatosan jelenleg úgy érzi, hogy nem működnek a dolgok, és akkor lehet, hogy nem is munkáról, hanem csak egyszerűen ettől a szeretett kedvestől, szeretett szívének kedves személytől való távolság az, amin szeretne változtatni, és úgy megélni, hogy végre érhesse ezt a boldog, ezt a mámorító boldogságot. Most valahogy ez az érzés jár át közben, miközben így ezt mondom, tehát hogy ő valahogy ezt a kettősséget ezzel szembesül most pillanatnyilag, hogy olyan, mintha romba dőlt világában ilyen nagyon-nagyon szép érzéseket táplálna magában. Megkérdezzük, hogy mi ez az örvendezés, hogy mit gondolna itt ezzel kapcsolatosan. Az is lehet, hogy az ő jelenlegi életkörülményei azok olyanok, hogy lehet, hogy van körülötte család, persze az is lehet, hogy nincs, de olyan módon van körülötte család, hogy az eredetét tekintve. Van egy olyan család, ahol a békétlenséget élte meg egész életében, vagy hát a jelentős részében, és amikor így magába néz, akkor ez hatványozottan jelenik meg benne ez a szörnyű érzés, hogy a békétlenségnek a szörnyű érzése, hogy állandóan arra fókuszál, hogy mindig és örökké csak vita van és veszekedés, és hogy itt soha nincsen nyugalom,
amikor ilyen helyzetben vagyunk, akkor nagyon gyakran tudjuk azt, vagy hát vágyjuk azt, hogy legyen már egy kis nyugalom. Én inkább, ha ilyen gondolata van bármelyik őtöknek is, inkább azt javasolnám ehelyett, hogy kérésként azt fogalmazzátok meg, hogy a teremtőhöz, vagy az égiekhez, vagy csak úgy általában ha nem hisztek, vagy nincs ilyen, hogy kívánságotokat valakihez címzitek, akkor csak azt, hogy végre meglássuk azt, hogy mi ennek az célja, és mit kell ebben a helyzetben tenni. Hogy mi az, ami innen kivezet. Hogy ehhez kérjünk állandóan segítséget, hogy mi az, ami ebből a helyzetből kivezet bennünket. Amikor nyugalmat szeretnénk, akkor a kivezető útat kérjük, és nem mi akarjuk megmondani, hogy mi lesz a kivezető út, mert nem biztos, hogy az. És amikor például nagyon hosszú ideig tart ez az állapot, mint őnála is, látszik, hogy nagyon-nagyon elege van már abból, hogy ő egy ilyen környezetben van, akkor azon is érdemes elgondolkodni, hogy vajon ebből nekünk mit kellene megértenünk, mert nem véletlenül van olyan sokáig. Tehát azt úgy a legtöbben tisztában vagyunk azzal, hogy a jó Isten azért jó Isten, mert hogy ő jó, ő nem akar nekünk rosszat. Hogy ő sosem akar büntetni, csak szembesíteni szeretne bennünket azzal, hogy mit csinálunk, amit nem veszünk észre, hogy amin változtatni kellene. És őnek is biztos, hogy van olyan itt a családi mintázatban, ami ezt eredményezi, hogy ott állandó veszekedés van, de ő benne is lehetnek ilyen hozott minták, amit meg kellene változtatni, hogy ki tudjon lépni. Már látja, hogy a szeretet az út, a kivezető út az valószínűleg az, csak még bátorság kell hozzá. Bátorság, hogy lépjen abba az irányba. És nagyon sok mindenkinek szerintem ez a gát, hogy nincs meg a kellő bátorság, mert szeretünk ott lenni, ahol megszoktuk, hogy vagyunk. Szeretjük még akkor is, ha nehéz, de meddig? És itt ez a kérdés, ő úgy látom, hogy eljutott arra a pontra, hogy már felteszi magának ezt a kérdést, hogy de meddig kell ezt még elviselnem? Na megnézzük azt, hogy mit gondol a nézővel kapcsolatban, ez a szeretett kedves, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan. Mit gondol ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatban? Lássuk. Mit gondol? Hát így első ránézésre azt mondanám, hogy jaj, pedig dehogy, nagyon is jó ez, ugyanis azt mutatják ezek a lapok, inkább elrébb hozom, úgy látom, hogy az kicsit kicsúszik, hogy olyan átalakuláson ment, vagy a gondolatai veled kapcsolatosan olyan átalakuláson mentek keresztül, ami szinte beteggé tette őt. Tehát, hogy korábban el se tudta képzelni azt, hogy ő ilyen módon gondolkodjon. El se tudta képzelni azt, hogy valakihez ilyen erősen ragaszkodjon, és lehet, hogy azért nem tudta ezt elképzelni, mert volt neki az életében egy olyan minta, aki hát nem volt őszinte vele, akiről kiderültek azok a dolgok, hogy valójában féligasságok voltak benne. És lehet, hogy te pedig egy egészen más világot mutattál be neki, talán egy sokkal szebbet, de megnézzük, hogy mit jelent itt a halál.
én ezt éreztem az előbb is, hogy te egy ilyen nagyon szép világot, egy ilyen tiszta világot mutattál meg neki, ő pedig nem ehhez szokott, ő ehhez a hamissághoz szokott. Ugye ott az előbb is az jött ki, hogy az ő környezetében ott állandóan vita, veszekedés, te meg a jót mutatod neki. Tehát, hogy valószínűleg neked az értékrendedhez az tartozik hozzá, hogy jó, a jóság, a kedvesség, és főleg, amit ilyenkor érdemes lenne, főleg a nők szempontjából, meg még inkább, hogy legyünk szelídek. Nagyon nehéz a mai világban ezt megtanulni, de lehet kérni, és én határozottan tudom, hogyha szelídséget kér az ember, akkor meg is kapja, visszautalva ott az előbbire, hogy mit kérjünk ilyen helyzetben, szelídséget leginkább. És akkor egy idő után az agresszió elkerül bennünket, mert a gyűlölködés és a düh az biztosan nem eredményezi ezt. Neki volt már épp elég része abból, mi magunk ne legyünk olyanok. Ez a lényeg benne, hogy bennünk ne legyen düh meg harag, mert az nem a teremtőnek a világá felé víz bennünket, az a sötét oldalnak az irányába terel. És ott már jártunk elég sokat, azt már nem kellene, és megint energetikáról beszélek, mert az, hogy ma ilyen káoszos a világunk, az a sötét oldalnak a tökéletes műve, munkája, annak a megnyilvánulása, mert annak a területe a káosz. Ott, tudjátok, van az a mondás, hogy a zavarosban halászni, hát neki van ilyen. A teremtőnek tiszta, szép a világa, olyan, mint amit ő itt megtapasztalt. Tehát, hogy ti megmutattátok neki ezt a napfényes, tiszta világot, ami őt teljesen átalakította, ahhoz képest, amit ő korábban megélt. Na, megnézzük itt ezt a hamisságot, hogy mi az, amit ő korábban megélt. Ismét erre jött ki, hogy tehát az a hamisság, ez a itt most a szerencsétlenség, ez a mindent porig égetünk akár, mert annyira vitázunk, veszekedünk, annyira el tudunk távolodni, annyira magányos tudok lenni ebben az egész helyzetben, mert ez nem az én világom, és közben meg ott éljük. Ez olyankor szokott megjelenni, amikor olyan leckével születünk ebbe az inkarnációba, vagy az életbe, hogy meg kell tanulnunk értékelni a szépséget. És olyankor van, hogy egy ilyen környezetbe születünk, és abból meg kell tanulnunk kilépni. Én legalábbis így értelmeztem azt, hogy én például miért olyan családba születtem, ahova, és hogy abból kellett nekem kilépni és megtalálni ezt a tisztaságot, tehát hogy engedni magamban a tisztaságot fényre kerülni. És neki hasonló lenne a feladata, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy ott az ő családi mintái azok nem egy ilyen pozitív minták, és itt is az mutatkozik meg, hogy ő neki olyan eddigi tapasztalatai voltak, akár társakkal összefüggésben, akár a női minták tekintetében, ami nagyon lehúzó, viszont itt látszik, hogy te egy egészen mást mutattál meg neki, ami őt kezdi átalakítani. Ugye, mint ahogy az előbb mondtam, hogy ha egy ilyen helyre születünk, akkor onnan jó lenne, ha önerőből képesek lennénk ebbe a tiszta világba átmenni, de ha nem, akkor küldenek egy ilyen tiszta lényt az életünkbe, egy ilyen tiszta érzéssel megáldott embert, vagy akármilyen dolgot, és akkor
ezt a fényt kell nekünk követni, de csak a tisztaságot is, és abban nem lehet semmi, nyoma nem lehet az irítségnek, nyoma nem lehet a gyűlöletnek, a haragnak, az indulatnak, ott egy ilyen tiszta lény, az elfogadó, az a másikat nem akarja átalakítani, nem akarja megváltoztatni, ezért mondom, hogy lehet szelídséget kérni, még akkor is, hogyha úgy gondoljuk, hogy mi tényleg ilyen szerethetőek vagyunk, akkor is lehet őt ezzel még inkább segíteni, támogatni, mert láthatóan belétek veti a bizalmát ebbe a szépségbe, amit ti adtok neki. Na megnézzük, hogy milyen érzésekkel van ez a szeretet kedves a néző iránt. Mit érez iránta? Hát el se tudja képzelni azt, hogy hogyan lehetne köztetek tartós kapcsolat, hosszú távú kapcsolat. Pillanatnyilag ennek egyáltalán nem ad esélyt, nem látja a realitását. Egyáltalán nem, mert ő úgy érzi, hogy a benne lévő félelmek azok őt megakadályozzák abban, hogy ennek az álmának ő esélyt adjon. Na nézzük itt a kevés pénzt. És mégis ott van benne a remény, hogy az isteni segítség az csak megérkezik, és csak lehetőséget ad arra, hogy ő egy új kezdetet elindíthasson az életében, és mondom, az előbb azt éreztem, hogy ti vagytok neki, tudjátok, itt volt az előbb az ti vagytok neki ez a napsugár, ez a fénysugár, aki ezt a hitet, ezt a reményt élteti most benne. Na még nézzük ezt az ellenséget, hogy mi ez a félelmek. Aha. Lehet, hogy lehet, hogy az egész kommunikációját át kellene alakítani, ahhoz, hogy ő tudjon változtatni az életén. És én láttam például asztrológiában, láttam olyan képletet, ahol tehát olyan embert, akinek olyan a képlete, inkább így mondom, hogy aki úgy tud változtatni a kommunikációján, ahova megy. És ez ilyen rendkívüli tehetség, tehát hogy nem csak azt jelenti, hogy neked is szép szavakat mondok, meg a másiknak is, hanem néhány alkalomon, beszélgetés után átveszi a másik embernek a szókincsét. Mindegy, hogy ő nem volt olyan olvasott ember, mégis képes egy olvasott ember beszéd stílusában kommunikálni. Egészen elképesztő volt, és láttam ilyet megvalósulni is. Tehát, hogy ez ilyen jellegű itt, hogy ő neki azon is változtatni kell például, tehát azt is jelentheti, hogy a trágár szavakat hátrahagyni, mert például egy ilyen tiszta lény, akit itt láttunk, ő nehezen viseli, hogyha csúnya szavakat használunk, ugyanis az is az alsó rezgés szintű tartományhoz tartozik, és hogyha emelkedni akarunk, akkor tudatosan így lehet, hogy kerüljük ezeket, ami lehúz bennünket, és olyan, mintha itt ő már ezt valahogy rá lenne erre hangolódva, hogy hogyan tudná ő előmozdítani ezt a csodás új kezdetet, amit ő itt remél veled kapcsolatban. Még a féltékenységre kérek.
benne vannak a félelmek, mint mondtam, a múltnak a újra és újra előtörő hatása miatt. Szóval, hogy így azért ez mindig eszébe jut, hogy ő úgyse tudna, hiszen a múlt árnyéka állandóan rávetülne. De ettől nem kell tartani. Tehát, hogy én azt hiszem, hogyha ő itt ennyire hisz abban, meg te is, hogy nektek közös dolgotok van, és akkor biztos, hogy belülről jön ez az intuíció, és akkor csak azt kell kérni, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy mutassák az utat, hogy ami a kivezető út ebből a helyzetből, meg szelídséget, meg hogy emelni tudjuk, hogy mit kell tenni azért, hogy a rezgésünket emeljük, tehát azért ez itt van lehetnek ilyen dolgok, és akkor ilyenkor az önsajnálatot, önutálatot, az önminősítést, hogy én milyen rossz dolgokat tettem, ezt így teljesen felejtős, mert igen, mindenki tett rossz dolgot. Mindenki. Hát anélkül nem lehet. Viszont fölösleges ezért magunkat ostorozni, hanem azt kell mondani, hogy bocsánatot kérek mindenkitől, akivel valaha én rosszat tettem. Ma már látom, hogy az ő neki hogyan esett, és valójában még ha szándékos volt, akkor is, tehát hogyha szándékosan tettem valakinek rosszat, akkor is bocsánatot lehet kérni, és a legtöbb ez, hogyha folyamatosan bocsánatot kérünk, magunkban elég, nem kell odaállni más elé. Ez a megbocsátás kérése, ez a legfontosabb, hogy a Teremtőtől is, meg a más emberektől is. Neki is ez lenne az előre mozdító, de ti is tudjátok őt ebben segíteni, hogyha így álltok hozzá ezekhez. Na, megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben. Mire lehet számítani ettől a szeretett kedvestől, a néző mire számíthat, mi vár rájuk, mi történik. Mi történik? Hát elképzelhető, hogy valamiféle nehézségek azért képesek lesznek hátra maradni, akár kommunikációs szinten is, de inkább én mást gondolok, tehát a reményeknek megfelelően alakulnak a dolgok, és most az ellenségre kérnék szépen. Lehet benne, vagy akár benned is olyan bizonytalanság, hogy vajon ez az érzés kettőtök között, ami van, az tényleg támogatott-e a föntiek által, vagy elbizonytalanodás is lehet, tehát hogy lehet, hogy ez most azért nem működik, mert a föntiek ezt nem támogatják. Teljesen értelmetlen ez a gondolat, sosem kapjuk meg rá a választ. Ehelyett inkább azokat az egyéb dolgokat javaslom, amit az előbb is elmondtam. Tehát amikor ilyeneken kezdünk el agyalni, észrevesszük, hogy ilyeneken jár az eszünk, akkor ez elvisz a megoldástól, és ennek a helyzetnek a megoldása az, hogyha elkezdjük emelni magunkat, és a bocsánatkérésekkel, meg a megfelelő kérésekkel tudjuk azt elősegíteni, amíg a tolvajt is kérném, arra is kérek. Én úgy látom, hogy itt mindenképpen a következő néhány nap arról fog szólni, legalábbis benne biztosan, hogy ő hogyan tudja levetkőzni azt a sok mindent, hogyan tudja hátrahagyni azt a sok mindent, ami eddig akadályozta a kettőtök kapcsolatát,
és ő nagyon-nagyon vágyik arra, hogy itt változzanak a dolgok, és egy új tartós kapcsolat indulhasson veled. És ebben ez mindenkinek ugye másképpen értelmezhető, de pontosan ezért mondok ilyen általánosan működő, biztosan működő megoldásokat, amit lehet ilyenkor kérni, mert ez biztos, hogy segítség lesz a következő időszakban. Köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy nézitek a videót. Remélem, hogy kaptok belőle néhány olyan ötletet, hogy hogyan tudtok segíteni magatokon, mert ez a célja. És köszönöm, hogyha ezt lájkkal, vagy feliratkozással, vagy kommenttel kifejezitek, hogy mit jelent ez számotokra, és ha személyesen szeretnétek megbeszélni a saját dolgotokat, akkor kérjetek, írjatok rám a leírásban található elérhetőségen, és amíg nem találkozunk, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!